Sziasztok! Ma arról szeretnék mesélni, hogyan alakíthatjátok ki úgy a reggeli rutinotokat néhány biohacking technikával, hogy energikusan és fókuszáltabban indítsátok a napot. Hiszen mindannyian tudjuk, milyen fontos egy jól átgondolt reggeli rutin, megalapozza az egész napunkat. Kezdjük a fényterápiával. Használjatok vörösfényű fényterápiás lámpát, ami a természetes napfelkeltét imitálja. Ezek a lámpák jótékonyan hatnak a hangulatra és az energiaszintre, és számos egyéb egészségre gyakorolt pozitív hatással vannak a testünkre. Már napi 20-30 perc is csodákra képes. A következő tipp talán kicsit ijesztő lehet elsőre, a hideg zuhany. Pedig rengeteg előnnyel jár, javítja az éberséget, fokozza a vérkeringést és még az immunrendszert is erősíti. Először csak kezd kicsiben otthon a zuhanyban, majd akár a jeges fürdőig fokozhatod. Kezdjétek fokozatosan, és ha hozzászoktatok, biztosan élvezni fogjátok. Harmadik tippként a meditációt és a légzőgyakorlatokat ajánlom. Ezek az egyszerű technikák segítenek lecsendesíteni az elmét, csökkenteni a stresszt és javítani a koncentrációt. Kezdjétek napi 5-10 perc meditációval. Próbáljatok ki például egy mély légzőgyakorlatot, lassan lélegezzétek be, majd lassan fújjátok ki a levegőt. Ezt ismételd meg 10 lélegzetvételig. Kibe ettől megnyugszik az elme, és jobban tudtok majd fókuszálni. Negyedik tippként pedig jöjjön az egészséges reggeli. Olyan ételeket válasszatok, amik tele vannak tápanyagokkal. Többnyire jófajta zsírokat tartalmaznak, mert így jóval később leszel éhes. Remek ötlet a zapkása friss gyümölcsökkel és dióval, de a tojás különböző változatai zöldségekkel még inkább. Vagy egy gyorsan elkészíthető smoothie spenóttal, banánnal és mandulatejjel. Ezek az ételek feltöltik energiával és ásványi anyagokkal a testeteket és az elméteket egyaránt. Tehát építsétek be ezeket a biohacking technikákat a reggeli rutinotokba, és figyeljétek meg a pozitív változásokat. A fényterápia, a hideg zuhany, a meditáció, a légző gyakorlatok és az egészséges reggeli mind hozzájárulnak egy energikusabb és fókuszáltabb napindításhoz. Köszönöm, hogy velem tartottatok! Remélem, hasznosnak találtátok ezeket a tippeket. Ha tetszett a videó, kövessétek be a csatornát és lájkoljatok. Próbáljátok ki őket, és írjátok meg a tapasztalataitokat a kommentekben. Viszlát legközelebb, amikor is adunk további tippet, amivel a reggeli jó rutint kiegészíthetitek, illetve szót ejtünk az időszakos étkezésről is, hogy könnyebben menjen a kilók leadása.